a Makói Magánzeneiskola koncert fúvószenekara és az idősebb Vándor Rudolf fúvószenekar közözzenélését tekinthetik meg a következőkben. És akkor most jön a ráadás. Kérjük szépen először is a Makói Magánzeneiskola koncert fúvószenekarát, hogy foglaljon helyet itt a színpad előtt, két közös darab fog elhangozni. Az első közös műsorszám Lehár Ferenc Szabos Menti imitatója lesz. Vezérel dr. Csikota József.
Nagyon szépen köszönjük a kitartó figyelmüket és a sok-sok tapsot. Remélem, hogy nagyon jól szórakoztak, és azt is remélem, hogy jövőre ugyanitt fogunk majd találkozni. Köszönjük szépen, viszontlátásra! Minden szenteki lámpás sétát tartottak Kisteleken. Az erről készült összefoglalónkat tekinthetik meg a következőkben. Kisteleki is csatlakozott a Világgyalogló Hónap rendezvénysorozathoz egy 3 kilométeres sétával. Az európai szinten is különleges, néprajzi kegyeleti parktól indult a Városvédő és a Szépítő Egyesület által szervezett rendezvény. Családok és baráti társaságok is részt vettek a sétán, két állomáson édességgel és apróságokkal lepték meg a résztvevőket. A lámpás felvonulás ezután a város szélén lévő halloweeni partival zárult. Thank you.
Bocskor Bér Királyfi című mesét hallhatják Kovács Erzsébet előadásában. Bocskor Bén Királyfi. Hol volt, hol nem volt, hetet hét országon túl, még az óperenciás tengeren is túl, volt egyszer egy ember s egy asszony. De azok olyan fősvények voltak, hogy senkinek egy falást Isten nevébe nem adtak, inkább a szemét szúrták volna ki. Hát egyszer abba a faluba katonákat kvártélyoztak be. A fősvények házához is került két katona. Mikor oda rendelték őket, megkérdezték a katonák, nem adná neke valami vacsorát nekünk, jó emberek, 3 napja menetelünk, megéheztünk. Jaj, édes gyerekeim, nincsen nekünk, amit együnk, mondta az asszony, mi is hol eszünk, hol nem. De látták a katonák, hogy az oldal kamrába sonkák és szalonnák lógnak. Észrevette ezt az asszony, be is tette az ajtót, hogy a katonák ne leskelődjenek. Na, szalmát vittek be, lefeküdtek a katonák. Erre várt az asszony s a házigazda. Az asszony összesúgott az urával. Katonák már elaludtak, súgta az asszony. Van egy ludam, most én azt levágom. Le is vágta, de a katonák nem tudtak az éhségtől elaludni, s fél szemmel lesték. Megpucolta az asszony a ludat, oda tette főni, és lefeküdt. Úgy hajnal felé már megfőtt a lúdhús, az asszony felkelt, megkevergette jól, visszafeküdt, s el is aludt. Akkor azt mondta az egyik katona a másiknak, hallod-e te? Én azt a ludat ellopom. Hát hogy lopnád el? Meglátod, hogy ellopom. Alattomban fel is kelt, a ludat fakanállal kihúzta a fazékból, s beledugta a hátizsákjába. Visszafeküdt, s mondta a barátjának, hogy na, én már el van lopva a lúd. De ha felkel az asszony, s megkevergeti, akkor észreveszi, s mi lesz velünk? Kérdezte a másik. Igazad van, valamit bele kéne tennünk a fazékba. Tudod mit? Mondta a barátja. Ott van az embernek a bocskora az ágy alatt, azt tegyük bele. Ki is húzta az ágy alól a bocskort, s beletette a fazékba. Éppen jókor tette, mert az asszony mindjárt felkelt, s újra megkevergesse a ludat. Amikor végzett, visszafeküdt. Hát még mindig nem főtt meg a lúd, kérdezte tőle az ura. Meddig kevergeted? Egész éjjel főzött. Jaj, hallja-e, mondta az asszony. Én nem tudom, de ez most 100-szor keményebb, mint amilyen volt, s erőst kék a hasa, valahogy feldagadt a fazékba. Jól van, eltelt egy kis idő. Egyszer csak összesúgtak a katonák, s elhatározták, hogy felkelnek, s elmennek, mielőtt a háziak észreveszik a fazékban a cserét. Fel is keltek, de megszólalt a házigazda. Hát, mi van, vitéz urak, aludjanak még, nem virrad. Jaj, muszáj mennünk nekünk, mondták, mert az éjjel nagy baj történt. Miféle baj? Kentek még nem tudják? Na, dimelt, tudjuk. Hallottuk, hogy nagy dolog történt az országba. Felelték a katonák. Aztán miféle dolog? Betört Bocskor Bén király, s kiűzte az országból Ludamén császárt. S megyünk, hogy megverjük. Aztán csak így ketten. Elintézzük mi ketten, és ne féljenek. Csak kiérjünk a faluból, leülünk a falu végén, s ott aztán elintézzük. Na, jól van, mondta az ember. Ha olyan vitézek, menjenek hát. Összeszedték magukat a katonák, kezet fogtak, elbúcsúztak, megköszönték a szállást, hogy elmentek. Az ember azt mondta a feleségének, most már ne feküdjünk vissza, hanem etessük meg az állatokat, aztán reggelizzenek meg ők is. Fel is keltek, s kereste az ember a bocskorát, de nem volt sehol se. Megkérdezte a feleségét, hallod-e te, asszony, én az este ide tettem a bocskoromat, hol van? Én nem tudom,
Ahova tette, ott van, vegye el. Válaszolta az asszony. De nem volt ott. Kiment az asszony fejni, s az ember felhúzott egy rossz bocskort, mert a másikat nem találta meg, s kiment ő is, hogy megetesse az állatokat. Amikor végeztek a munkával, azt mondja az ember a feleségének, na, most már vedd elő a ludat, s együnk. Az asszony oda ment a fakanállal, húzná ki a ludat, de Béza lúd helyett csak a bocskor akadt a fakanál végére. Jaj, te, a Ponciusát, átkozódott az ember. Látod-e, ezért mondták azok a semmire kellő katonák, hogy Bocskorbén király kiürte az országból Ludamén császárt, s megmondták, hogy mennek, hogy megegyék. Elmondtak mindent, de nem érte fel az eszünk, hát lóvá tettek minket. Na de azt, hogy ennyire csúful jártak, nem merték elmondani senkinek se, mert szégyelték, s nem akarták, hogy rajtuk nevessen az egész falu. Mindez csak azért fordult elő velük, mert erős föstvények voltak. Ha a katonáknak adtak volna vacsorát, akkor azok se bántak volna így el velük. Ezen tanultak, s többet nem voltak fösvények, s még ma is élnek, ha meg nem haltak. A Hétszín Virág Ovoda, Mici Maszkó csoportja fellépett a Sajt és Gasztronómiai Fesztiválon. Ezt tekinthetik meg a következőkben.